A THR Kft. Tatabánya első munkaerő közvetítője 2000 óta működik a Szent Borbála téren, az azóta eltelt 15 év alatt közel 200 országos és helyi vállalattal dolgoztak együtt, kis- és középvállalkozásokkal, valamint multinacionális gyártócégekkel egyaránt. Vendégünk a cég ügyvezetője, Mező Eszter, a beszélgetés apropója pedig egy munkaerőpiac fejlesztési tanulmányterv. Mit is lehet tudni erről, Eszter? Ennek a tanulmánynak az a címe, hogy Tatabánya, ahol otthonra találsz. Korábban volt már program Tatabánya hazavár címmel. Mi a 15 éves tapasztalatunk alapján azt gondoltuk, hogy ezt érdemes lenne tovább fejleszteni, hiszen a 15 év alatt több százezer munkavállalóval, munkát keresővel álltunk kapcsolatba, és nagyon-nagyon sok információ összegyűlt. Tatabánya, ahol otthonra találsznak az a lényege, hogy azok a munkát kereső munkavállalók, akik netán hiányszakmával rendelkeznek, és nyitottak egy otthonváltásra, egy otthonkeresésre, azok első körben nézzenek körben a tatabányai lehetőségek között, és ezt tegyék úgy, hogy ne abban gondolkodjanak, hogy nap mint nap bejárnak, vagy nap mint nap ingáznak Tatabányára, hanem letelepedési szándékkal jelenjenek meg a munkaerőpiacon. Ezzel a tanulmánymunkával szeretnénk megszólítani több célcsoportot, például azokat a tatabányaiakat, akik eljárnak Tatabányáról, azokat a tatabányaiakat, akik már elköltöztek Tatabányáról, de esetleg nyitottak lennének egy hazajövetelre, azokat a nem tatabányaiakat, akik ide ingáznak nap mint nap a tatabányai cégekhez, illetve azokat a jelenleg külföldön dolgozó, egyébként hiányszakmával rendelkező munkavállalókat, akik nyitottak egy hazatelepedésre, és gyakorlatilag szinte mindegy nekik, hogy Magyarországon belül hol keressenek otthon lehetőséget. A Tatabánya, ahol otthonra találsz, másik célja, hogy Tatabányát, mint várost népszerűsítsük, ugyanis a több százezer munkavállalóval történt beszélgetés során számos alkalommal belefutottunk abba, hogy a Tatabánya város megítélése nincs a megfelelő helyen. Nem ismerik a várost, nem ismerik a környezetet, nem ismerik a lehetőségeket, azt a rengeteg kulturális, sportolási, rekreációs választékot, ami felelhető itt a városba és a környékén. Belefutottunk abba is, hogy sokszor még a tatabányaiak sem tudnak nagyon sok mindenről. Mi úgy gondoljuk, hogy Tatabánya egy fiatal és szerethető város. Ezt miért ne sugalmazzuk kifele is, vagy akár befele a tatabányaiaknak is, hogy ne járjanak el dolgozni innen, hogyha itt is, és ne gondolkodjanak abba, hogy elköltözzenek Tatabányáról, hogyha itt helyben is megtalálják a számításukat, meg a munka lehetőséget. Ez egy elég összetett tanulmány lesz. Természetesen a THR dolgozói a szakértelmükkel és a lelkesedésükkel maximálisan részt vesznek ennek az elkészítésében, de 26 céget megszólítottunk, összeállítottunk egy elég komplex kérdőívet, természetesen figyelembe véve, hogy minél felhasználóbarátabban, minél gyorsabban ki lehessen tölteni. Várjuk ezeknek a kérdőíveknek a visszaérkezését attól a 26 gyártó kapacitással rendelkező, illetve szolgáltatást végző cégtől, akiknek már elküldtük. Mező Eszterrel, a THR Kft. Ügyvezetőjével beszélgettünk. További részletek a munkaerőpiac fejlesztési tanulmánytervről a cég honlapján találhatóak: www.t-hr.hu.